Kezi Csokon, jó napot kívánok! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök én is minden kedves vendégünket. Idén már a 40. Bujáki vasárnapot ünnepelhetjük itt így közösen, és az, hogy egy ilyen nagyszabású rendezvényt meg tudjunk rendezni, ahhoz mi pályázatot adtunk be, és ugyanúgy, mint hogy organikusan változik minden Bujáki vasárnapnak a tematikája, ha úgy tetszik, ahhoz mi egy hungarikum pályázatot adtunk be az Agrárminisztériumban, és hát ez hál' Istennek nagyon kedvező elbírálásba részesült, és itt szeretném megemlíteni annak a 3 hölgynek a nevét, mert nagyon sokat tettek azért, hogy az álmaink megvalósulhassanak. Nagyon sokat dolgoztak azon, hogy összerakják ezt a pályázatot, és hogy ilyen sikert érjünk el. Szeretném ezt megköszönni Varga Krisztina jegyzőasszonynak. Igen, tapsoljuk meg őt is, nagyon sokat dolgoztak. Tapsoljuk meg Németné Oravec Ildikót is, mert ő is nagyon sokat tett azért, hogy ez a pályázat sikeres legyen. És kérem szépen tapsoljuk még meg Varga Károlyné Andreát, a művelődési házunk vezetőjét, mert higgyék el, hogyha ők 3-an ezt nem álmodják meg, nem rakják össze, akkor ma sokkal szerényebb körülmények között tudjuk ezt a rendezvényt megrendezni. No most amiről még nagyon-nagyon sokat kellene beszélni, csak most nyilván nem lesz időm, hogy ugye ahhoz, hogy eljussunk a 40. az kellett, hogy legyen legalább egy első. Na most ez az első Bujáki vasárnap az 1984. Június 10-én került megrendezésre. A Pásztói Állami Művelődési Központ, Buják Községi Tanács és az IBUSZ, Nógrád megyei irodája közösen szervezte, és itt meg kell, hogy említsem név szerint Patkós István urat, aki sajnos ma már nincsen közöttünk. Ő volt az egyik megálmodója ennek a rendezvénynek, és azt gondolom, hogy megérdemli, hogy kijelentsem, hogyha ő nincs, talán sose lett volna Bujáki vasárnap. Nagyon nagy öröm ez, hogy 40. alkalommal már itt lehetünk, együtt lehetünk. Kérem, hogy érezzék magukat jól, szórakozzanak kellemesen. Hát egy picit meleg lett, de hát mindenben nem lehetünk jók. Van egy csodálatos vőféjünk, őt úgy hívják, hogy Major József, Palócország vőféje. Tavaly is Ékessége házán, jó napot kívánok! Így itt most a vőlegény jelöltjeként állok. Vőlegény urunk arra adta szavát, ha megkérem szépen kedves kis mennyasszonyát, pálcikámat lobogó szalaggal földíszíti szépen. Hát én megkérem a vőlegény nevében, hogy pálcikámat lobogó szalaggal díszítse föl szépen. Egy olyan eseményben lehet még most itt ezen pillanatban részünk, ami még itt Bujákon a pünkösdi lakodalmi vigadalomban még nem történt meg. Egy rendkívüli esemény fog történni, amiben a kedves vőlegényünk, ahogy már előbb a szülőktől kértem a kedves mennyasszonyt,
Kedves vőlegényünk, szeretnél valamit mondani a mennyasszonynak? Eljegyetlek véget, nehéz szerelemmel, téged ki halkad, hű, mint az ég, felesküszöm most Szericét kezedre, hogy el nem hagylak, amit csak ér. Sok boldogságot kívánok neked! Hát igen, kedves vendégek, hát nem mindennapi esemény, és magam nevében is mit is kívánhatnék én nektek most itt a pillanatban, és utána útjára indítom a menetet. Legyen a te életetek rózsás, soha ne érjen titeket csalódás. Rózsás legyen a ti életetek, mint a nyíló kikelep, 3 csillag vezéveljen. Így, remény és a szeretet. Ezt kívánom én néktek nagyon sokáig. Tisztelt vendégkoszorú, most pedig induljunk el majd innen csendes békességben, és jöjjönek utánunk, mindannyiukat kérem. Ezen az úton segítsen az Isten. Hadd szóljon a vígja,
Thank you.